Szevasztok gyerekek! Na. Hát olyan kicsit kezdek beteg lenni. Ja. Kicsikét kezdek beteg lenni. Ja, az irigység... Az irigység... Az a... Na, hogy is akartam. Az irigyeknek köszönhető, hogy beteg lettem. Megint. Hát. Jaj. Pedig mikor voltam izékor voltam? December. Ja. Ez már meg... Jaj. Na mindegy. Ez a videó most másról szólna. Csak azért mondtam be, hogy ha hallottátok, hogy köhögök, hogy akkor esetleg aki megkérdez, de hogy melyik köhögsz. Na. Az a videó, szeretnék bemutatni nektek egy hostingot. Mégpedig serverhive.net. Itt van. serverhive.net. Lehet, hogy nem úgy nem jól ejtem ki, ne ragudjanak a hostingosok se ragudjanak jó, ha nem jól ejtem ki, de ahogy mondtam már, a kisegítősorba jártam, és én nem úgy tanítottak a dolgokat nálam, mint normális általánosokban. Na de, ez a serverhive jó hosting, mert vannak itt ilyen akciók, nyereményjátékok is vannak, most jelenleg nincs, de van itt mindenféle. Itt van a megrendelés, akkor itt lehet, hogy honnan akarsz rendelni szervert, Magyarország, Németország, vagy Hollandia, de ez itt nálam nem lehet, vagy Egyesült Királyság. Akkor ha itt belépsz, és akkor itt vannak ilyen játékok, ezt is van minden. Butterfly, vagy nem tudom, hogy kell kijelteni, Butterfly, Call of Duty, Cartuszai, Chico, egy volt, minden. Van itt KTSM, Half-Life, Mafia, Revenant 2, van itt minden, hát látjátok, van annyi játék ahhoz, vannak ilyen csomagok is, ilyet még nem rendeltem, pontosan nem tudom mit jellemezne ez a csomag. Gondolom valami olyasmi, hogy ha rendelsz csomagot, akkor több szervert kapsz, vagy nem tudom mit jelent, de pontosan ez a prémiumos csomag, meg ez a Cartuszai csomag. De ha most például rendelni, például egy J-Go-t, úgyis legtöbben azt szeretik, például én is, a J-Go. Például itt van egy 10 slottos, 1100 forint, 1190 forint egy hónapra. No, de mivel ha már bővítenéd, mit tudom én, én általában 32 slotra szoktam bővíteni, ha rendelek, az már 3800 forint. Na, azért az már. De ha most rendelsz például 24 slotos, az még, na, nem ment rá, az 2856 forint. Ha rendelni akarsz TS szervert, 10 hónap, egy hónap, 1790 forint, várjál már, nem is TS-ben léptem bele, de ugye vagyok, várjál már, hova lépek itt bele? Sorry, most elposztam. Ha a TS szervert rendelsz hámat, akkor 10 slot, csak 495 forint. Nem megint 10 slot. Például 50 slot már nem jó. 2450 forint. Oh my god. Ja, itt vannak ilyen kedvezmények. Hát ja, 12 hónap, az már 25 000 egy év. No! Hát mit mutassak még? Segítőkésztek mindjárt
válaszoltak, amit kérdeztem. Segítettek mindenben. Úgyhogy szerintem ennél jobb hosting nincs. Ráadásul az a jó ebben a hostingban, hogy itt ebbe ha például Cségó szervert rendelsz, ott 128 nem bírom kimondani. Tickes. Vágjátok mi az a tick, hogy nem 64 tickes szerver, hanem a 128 tickes. Nem tudom kiejteni ezt a szót, na. Az a lényeg, sokan szokták mondani, hogy miért nem 128-as a szerver? 128 tickes a szerver. Ez 128-as mindegyik. Ja. Nyilván Linuxos. Lehet itt SMS-sel is fizetni. Itt vannak az árak. Itt az árak. Ja. Úgyhogy szerintem én ennyi lett volna ez a kis bemutató videó, a szerver hiver.net. Érdemes rámenni, de hogy megnézzétek, hogy néz ki, aki még nem látta. Itt van a rendes oldal, mert amit én mutattam, ez a webadmin volt, és akkor itt vannak a szolgáltatások, itt van Counter-Strike, PS, fel lehet VPN-t is rendelni. Ja, banner, játékszerverek, szolgáltatás. Van itt minden. Ja. Szerintem kevés olyan szerver van hosting, ahol ilyen sok játék van. Szerintem érdemes ránézni, és aki szeretne, próbálja ki. És ha ezért tetszik, akkor neki az hosting, akkor nyugodtan vásárolhat, ha tetszik. Hát köszönöm, hogy megnéztétek. Ja. Ha tetszett, lájkold. Köszönöm szépen. Sziasztok. Gyerekik! Yeah.